Na, sziasztok, srácok, üdvözlök mindenkit ebbe a videóba. Én Kevin vagyok, és ebbe a videóban máma Minecraftozni fogunk, amit látjátok, azért 193 az XP szintem, mert én már kicsikét elkezdtem hamarabb. Úgy gondoltam, hogy erről csinálok videót, csak egyet átmegyek, mielőtt megölnének a zombik. Ám egy kicsit békésbe azért, hogy mi ne jöjjenek meg. Na, hát agyamra fogok menni, hogyha meghalok. Az XP szintem, ezt sok mobot töltem. Látjátok? Benyom az E betűt. Látjátok, van már ittem kiszedtem. Látjátok? Most kezembe tartom a telefont. Most mindent a helyre shift-tel, mivel szoktam fölrakni a cuccokat, de most nem fogok, mert abban kezembe tartom a kamerát. Látjátok? Van pajzsom és piros, fehér, zöld, ez a magyar föld. Látjátok, van diacsárkány, diabalta, minden. És bemutatom majd a házamat is. Megyek. Csak el kell, hogy odáig jussak. Most bocs, srácok, hogy nem fogjátok látni a képernyőt, most egy kicsit leteszem a telefont. Meddig odáig el fogok én úszni. Mert meg fogok pusztulni a vízbe. Házi állatom majd nincs. Majd csatlakozni fog hozzám egy videós. Iratkozzatok fel rá, nincs még feliratkozó, ez a neve Takács Tibor. Ő, látjátok, srácok, ez volt az első házam, amit én építettem. Ez volt ez a kis lyuk. Ebben aludtam, tudjátok, csak aztán elmentem bányázgatni. Valaki még nem látná, itt van. Diacuc. Ott van egy aranyalma. Azt craftoltam. Kell hozzá 8 arany, és a közepébe egy alma, piros. Mint látjátok, itt van veteményes kertem. Látjátok? Csak kicsit bagolok még. Látjátok, itt van. Ne kérdezzétek, honnan az a sok diablok. Multiplayer ezek most. Tudjátok, nem tudom, hogy megnézni a szervert, az még baj. Azért vannak ilyen sok diablokot, mert megöltem. És itt vannak a testvérek. Sziasztok, tesók! Az egyiknek az a neve, hogy Túri Benjami. Tudjátok. Na, megyek is én tovább, és bemutatom a szépséges házikóma. Csak még egy kicsikét, fél is vagy bemutatni valamennyi videóban az arcomat. És látjátok, be fogom mutatni. Sziasztok! Én Kevin 200 vagyok. És most megyünk be a szépséges locationből. Látjátok? Megöltem az Ender Dragont, Lalit. Itt vannak ezek a cuccok, amiket bányázgattam. Láthatatlanság potit csináltam. Tudjátok, tűzállóságom is van. Ezt egy faluba csináltam. Utána letelepettem. Tudjátok? Na, menj meg közelebb. Na és majd csatlakozni fognak hozzám egy videós. Az osztálytársam Takács Dávid. És majd együtt fogunk majd tolni videókat, hogyha megengedik a szülei, hogy átjöjjön hozzám. Tudjátok. És akkor szeretnétek további ilyen Minecraftos videókat, iratkozzatok fel, dobjatok sok lájkot, és kb. Ennyi. És írjatok kommentbe. Most megmutatom a házam. Másképp nem, mint most Survivorbe építettem. Nincs sok ilyen cucca. Vagy látjátok, hogy ide van írva kreatív mód, túlélő mód. Az a csalás verzió az. Csak be volt kapcsolva, a tesóm bekapcsolta, mert összezavart. De én ezt is nem is tudom, hogy átváltani kreatívba.
amúgy sem még. Tudjátok, ez az szerintem. Volt egy macskám. Na, srácok, mondok egy jó rossz híret. Volt egy macskám, csak jött egy bosszúálló, és akkor kinyírta. Nem vasember, nem Amerika kapitány a bosszúálló. Az a kis... Igen? Jó. És az a... Jó. Az a nem tudom micsoda. Az a villager. Nem falusiakat tölnek. Nem mutatom szépen. Látjátok, itt az én gyönyörű házam. Masszetben vagyok. Van 2 dián. Craftoltam ebből diakardot. Hol itt van? Ebből van 18 aranyam. Látjátok, itt is vannak sokak. Megérdem feliratkozni. Ha szeretnétek több ilyen Robloxos videókat, akkor iratkozzatok fel. És majd csütörtökön fogok csinálni egyet. Na, hogy látjátok, ott van az a kis lilas fekete. Gyorsan elmegyünk az a Nether. Oké. Nem tudom, hogy valaki még nem Minecraft-ozol, nem tudom, de essen a Nether-t. Szerintem ismeritek XP-t. Olyan jó videókat tol. Valami egyszerű videóztam, csak kikiláj. Csak kipubg-ított. Ingemet. Az a baj, hogy egy videóba bezavartam, és megöltem. Az volt a nagy baja. Neki minden baj. Tudjátok. Nagyon kicsikét elengem van. Belestem a lábába. Mert mindig történik valami a Minecraftba. Mert pár hétig nem lesz videó, mert majd rá fogják tölteni a gépemre a Windows 11-et. Most Windows 10 van. Na, és egy kis italt még ilyen micsodába, szarságba. Meddig békésben voltam, normálban sitát zúzok. Hogy a békén. Zaválok. Kajázni akarok. Bántottak a tűzbe. Megvédtek, srácok. Elmúlt a tűz. Abba is meg kéne szerzni ilyen aranyalmákat. Ebben nem győztem le nagyon a Lalit. Még túl buzi volt egy kicsit Lali hozzám. Megtető, kicsikét leteszem a telefon. Egy örökkévalós Alice még odaér. Még kajáltam. Na. Most így itt egy pervers szállat. Mindjárt megölök. Csak aki nem megy innét, leszoptatom. Inkább eltüntetem ezt a normálatlan embert. Mondjátok, itt ez a nagy raffincs. És ugyanolyan malasz, mint a többi élő jószág. Többieket nem tudom, most hol vannak. Ezeket most elvitt a fele. Tudjátok, tovább nem fogok menni, mert lejár a videózásom. Ilyen 10 vagy jó, 9 perc lesz. Vagy ilyen 9 perc lesz jobban. Sziasztok, srácok! Ez a videó ennyi volt. Szeretnétek tovább ilyen videókat, akkor írjatok kommentbe, és iratkozzatok fel, dobjatok sok lájkot, és akkor puszi, iratkozzatok fel. Én Kevin 200 voltam. Sziasztok!